Itt kezdődik tehát ez a kis település, tulajdonképpen Genf rózsadombja, ezt így is mondhatnánk. És itt található az az objektum, a Világgazdasági Fórum főhadiszállása, ahonnan a világot és a világgazdaságot irányítják, és a koronavírus árnyékában egy új világrendet, a Great Reset-et innen hirdették meg. Szeretettel köszöntök mindenkit! Amikor 2020-ban a pártelnökök közül elsőként elkezdtem arról beszélni, hogy a koronavírus árnyékában egy új világrendet hirdettek, akkor nagyon sokan azt mondták nekem, hogy ez valamiféle megfoghatatlan, misztikus dolog, és az emberek nem is fogják megérteni, és nem is fogja az embereket igazából érdekelni, hogy miről van szó. Csak hogy az a helyzet, hogy én már 2020 óta arról beszélek, hogy ez az új világrend, ez mindenkit érinteni fog, senki sem tud elbújni a következményei elől, hiszen az élelmiszerár emelkedések, az üzemanyagár, az energiaár növekedése, vagy akár az infláció, az mind-mind összefüggésben van azzal, amit 2020 év elején Klaus Schwab, a Világgazdasági Fórum első embere nyilvánosan meghirdetett, sőt meg is írt a Great Reset című könyvében. Pillantsanak bele a 2020-as videómban, amikor már erről beszéltem. És ennek az egész folyamatnak van most már egy fő ideológusa is, úgy hívják, hogy Klaus Schwab, aki a Világgazdasági Fórum első embere. Ő tehát nem akárki, hiszen a Világgazdasági Fórum alapítója és ügyvezető elnöke, aki mindenről nemrégiben könyvet jelentetett meg, Great Reset, magyarul a Nagy Visszaállítás címmel. Ez annak az ideológiának a bibliája, amely a koronavírus utáni új világrendről szól. Ezt követően is próbáltam többször felhívni a figyelmet arra, hogy bizony az új világrend, vagy a Great Reset, az bizony óriási veszélyeket rejt magában, de még mindig sokan azt gondolták, hogy valamiféle megfoghatatlan, nagyon távoli dologról beszélek, bár 2021-ben már azért komoly változások történtek, hiszen más európai pártok vezetői is elkezdtek erről beszélni, Hollandiában, Németországban, vagy éppen Ausztriában téma lett a parlamentben a koronavírus árnyékában születő új világrend. 2021-ben már a konkrét következményekre is újra rávilágítottam a következő videóimban, pillantsanak bele ebbe a videómba is. Az új világrendet, a nagy újraindítást, a Great Resetet Klaus Schwab, a Világgazdasági Fórum elnöke jelentette be a szervezet 2020. júniusában megrendezett ünnepi találkozóján, amelyet a Világgazdasági Fórum 50 éves fennállása alkalmából rendeztek meg. A nagy újraindítás tulajdonképpen a globális pénzoligarchia, a világot uraló szűk kör törekvése arra, hogy egy teljesen központosított és ellenőrzött világot alakítsanak ki. A lezárások politikájával, egy mesterségesen kreált gazdasági válsággal totálisan eladósították, és jelenleg is eladósítják az országokat. Az elszegényedés már megindult az infláció emelkedésével. Az élelmiszerek drágulása nagyon jelentős lesz a jövőben, de az építőipari árak emelkedésének ugyanúgy van már ehhez köze, mint annak, hogy az üzemanyagárak az egekbe szöktek. Nos, dióhéjban akkor ennyit magáról az új világrendről, a Great Resetről, a nagy újraindításról. Vizsgáljuk meg most azt a talán ennél is fontosabb kérdést, hogy mondjuk Klaus Schwab hogyan tudná ezt egyszerre a világon globálisan megvalósítani. Miért érezhetjük úgy most már hónapok óta a koronavírus megjelenését követően, mint hogyha a világ országainak nagy része Klaus Schwab kottájából játszana. Ehhez tudnunk kell egy nagyon fontos dolgot. Valaki évtizedek óta ott áll Klaus Schwab mögött. A Világgazdasági Fórumot 1971-ben az akkor mindössze 33 éves, senki által nem ismert Klaus Schwab alapította, és az első találkozóra, amelyet azóta is minden évben a svájci Davosban tartanak meg, rögtön 31 országból 440 globális gazdasági vezető ment el, de a multimilliárdosok mellé hamarosan a legnagyobb médiaszereplők is csatlakoztak, mint például a BBC, a CNN
illetve mások vezetői. Annak ellenére, hogy az emberek most már kezdik érezni a saját bőrükön, hogy amiről 2020 óta beszélek, az bizony bekövetkezett, és mindenkit érintenek, akár az oltások, akár a koronavírus, akár a gazdasági következmények. Most már mindenki érzi például a pénztárcáján, hogy amit korábban jósoltam, az bizony bekövetkezett. Szeretném fölhívni a figyelmet arra, hogy mindez még csak a kezdet egyelőre, ennél sokkal súlyosabb gazdasági és politikai következményei lesznek a koronavírusnak, a Great Resetnek, az új világrendnek, de még mindig sokan azt gondolják, hogy ez a világgazdasági fórum, ez valami nagyon távoli, valami megfoghatatlan dolog, mivel azonban a múlt héten Genfben jártam, ahol ENSZ diplomatákkal találkoztam, és erről majd egy következő videómban beszámolok, hogy miért is találkoztam Genfben ENSZ diplomatákkal. Hát úgy gondoltam, hogy megmutatom önöknek, hogy mi az a világgazdasági fórum, és kik állnak az új világrend, kik állnak a Great Reset mögött, mert hogy igenis, nagyon is megfoghatóak ezek az emberek, nagyon is tudjuk, hogy mi a világgazdasági fórum, hogyan tudja befolyásolni az egész világot, közte Magyarországot is, és azt is tudjuk, hogy hol találjuk őket. Tartsanak velem! Tehát itt vagyunk Genf mellett, egészen konkrétan Cologny nevű kis település, ez hát szinte Genfhez tartozó település, itt a leggazdagabbak laknak, itt lakik Klaus Schwab, a Világgazdasági Fórum főhadiszállásán, amit természetesen meglehetősen jól őriznek, nem is olyan könnyű oda bemenni, de jöjjenek velem, nézzük meg akkor, hogy mi is van itt. Itt kezdődik tehát ez a kis település, tulajdonképpen Genf rózsadombja, ezt így is mondhatnánk. És itt található az az objektum, a Világgazdasági Fórum főhadiszállása, ahonnan a világot és a világgazdaságot irányítják, és a koronavírus árnyékában egy új világrendet, a Great Resetet innen hirdették meg. No, itt vagyunk Cologny központjában, és itt látható előttünk a Világgazdasági Fórum központja, a headquarters, ahogy ők mondják, onnan irányítják a világot, rendkívül jól őrzött objektumról van szó. Közben itt láthatják a képeket is, hogy mennyire jól őrzött objektumról beszélünk. És hát próbálják hetek óta a francia barátaim összehozni, hogy egy interjú és egy találkozó keretében Klaus Schwabnak is feltehessem a kérdéseimet. Hát nem tudjuk, hogy összejön-e. No, hát akkor megkérdezzük tőlük, hogy akkor összejön-e végre a személyes találkozó, hogy a kérdéseimet föltegyem Klaus Schwabnak, vagy valamelyik helyettesének a Világgazdasági Fórum részéről. Ha nem, akkor írásban fogjuk feltenni a kérdéseket, és reméljük, hogy válaszok is születnek rá. Tartsanak velem, menjünk egészen oda a Világgazdasági Fórum bejáratához. Azt azért tudni kell, hogy ez már onnantól kezdve majd magánterület lesz, és hát oda már nem is nagyon lehet bemenni kamerával. Figyelmeztettek is minket arra, hogy oda is csak külön engedéllyel lehet bemenni. Nagyon jól őrzött az objektum, látszik is, hogy ott már van egy kamera, ami már itt figyel minket. A Világgazdasági Fórum bejáratánál vagyunk tehát, és ahogy látják, itt lehet bejutni, ide szoktak jönni a világgazdaság vezetői, illetve azok a politikusok, azok a média szakemberek, akik irányítják a világot és építik az új világrendet a koronavírus árnyékában. Tartsanak velem! És itt van a bejárata a Világgazdasági Fórumnak, megpróbálok majd itt találkozni valakivel a Világgazdasági Fórum részéről, ha sikerül, akkor személyesen, ha nem, akkor írásban átadom a kérdéseimet, amelyeket itt fognak most mindjárt majd látni. És a kérdéseimre várom a válaszokat, hogy a koronavírus árnyékában milyen az az új világrend, amelyet meghirdettek. A Világgazdasági Fórum két munkatársa, egy fehérbőrű és egy feketebőrű férfi már ott állt a videót készítő operatőröm mellett, miközben az előbb látott mondatokat mondtam. Ezután azonban megkértek, hogy kapcsoljuk ki a kamerát.
Ennek én engedelmeskedtem, és titokban sem akartam további videófelvételeket készíteni a Világgazdasági Fórum területén. Egyrészt mert betartom a törvényeket, másrészt pedig a YouTube tulajdonosa, a Google is az egyike annak az 1000 globális nagyvállalatnak, amelyek a Világgazdasági Fórum mögött állnak. De szeretnék hinni a szólásszabadságban, és remélem, hogy még a Világgazdasági Fórum vezetőinek is fel lehet tenni nyilvánosan kérdéseket. Hosszú szervezkedés után végül kérték, hogy írásban tegyem fel a kérdéseimet a Világgazdasági Fórum vezetőinek. Ezt én megtettem, de hiába várakoztam, nem jött a válasz. Végül ez a beszélgetés zajlott le a Világgazdasági Fórum és az engem segítő francia csapat között. Welcome to World Economic Forum headquarters. An operator will take your call. For the purposes of quality services, this call may be recorded. Et le nom, c'est Toroska et Laszlo. Ah oui, ok. Alors, C'était juste pour avoir confirmation. oui. Alors, j'ai juste regardé à qui ça a été envoyé. Ouais, ça a été envoyé à notre adresse Public Affairs. Alors, je vais essayer de vous passer quelqu'un, hein, ne quittez pas. D'accord, merci. Allô, bonjour. Oui, pardon, oui. Alors, écoutez, je viens de discuter avec une collègue donc, qui s'occupe aussi de Public Affairs et elle va vous répondre là tout de suite maintenant. D'accord, super. World Economic Forum, good morning. Oui, bonjour, c'est encore moi. Je vous appelle parce que personne ne nous a appelé finalement. Non, elle ne va pas vous appeler, elle va vous envoyer un mail. Ah, Elle va répondre à l'email. d'accord, j'avais compris qu'elle allait nous rappeler. Non, elle va vous répondre par mail. Nos, végül az ígéretek ellenére a Világgazdasági Fórum részéről senki sem volt hajlandó válaszolni a feltett kérdéseimre, ezért következzenek most itt a kérdéseim, méghozzá úgy, hogy amelyekre vannak a világhálón felelhető válaszok a Világgazdasági Fórum első emberek Klaus Schwab részéről, ott bevágtam azokat a válaszokat, amelyeket nem nekem, hanem valaki másnak adott korábban. Megtenné Schwab úr, hogy bemutatja nekünk itt a Világgazdasági Fórum főhadiszállásán, a központban, hogy ön szerint mi is valójában a Világgazdasági Fórum? We are here at the headquarters of the World Economic Forum in Geneva. Wow, thank you very much for getting me here. Can you explain me a little bit about your activities and could we see you around as well, because you have fantastic setup here? Of course, we can walk around. You know, we have here our headquarters. We have also offices in Beijing and in New York. What we are doing is very complex. We are a foundation bringing together the key decision makers from all walks of life to address the challenges on the global agenda. That's, in an essence, what we are doing. And when did you start the World Economic Forum? Oh, many years ago, 37 years ago, in 1971. Because people know about the annual meeting in Davos, but it's much more than that, right? Yes, of course, the annual meeting, which is the annual meeting of our members and constituents, 2,000 people from politics and business. That's the top of the iceberg. What we are doing here is following up many issues, providing frameworks for solutions, looking at industry agendas. We have a number of public-private partnerships, and so on and so on. A lot to do. A Világgazdasági Fórum valójában egy alapítvány, amely mögött a világ 1000 globális nagyvállalata áll, és ezek a multinacionális óriás cégek finanszírozzák a működését jelenleg is. Egy stratégiai partner minimális éves tagsági díja $628 000, tehát 190 millió forint évente. Ezek a globális nagyvállalatok irányítják a világgazdaság jelentős részét, több pénzt kezelnek, mint a kormányok. Óriási befolyásuk van tehát a világpolitikára is. Mivel rendelkezik még a Világgazdasági Fórum? Mi van még az önök kezében? We have, if I look at our stakeholders, we have business, of course, as a very important audience, and we have politics. We have continuous partnerships with many governments around the world. Then, of course, we have NGOs, we have trade unions,
We have all those different parts. Media, of course. Media, of course, and very important experts and scientists and academia. Because if we are looking at the future, I think we should look at new solutions, and the new solutions will be very much driven by technological developments. And we even have, you even have religious leaders, right? We have religious leaders, we have social entrepreneurs, very important social entrepreneurs. Önök nem is titkolják, hogy egy új világrendet szeretnének felépíteni, és ennek az új világrendnek a felépítésében önök játsszák az irányító szerepet. Jól látom? We will look how we imagine, how we decide, how we execute the great narratives, how we define the story of our world for the future. Ön a koronavírus megjelenésekor még 2020 év elején meghirdette a Great Reset-et, a nagy újraindítást. A koronavírust pedig remek lehetőségnek tartják a Great Reset végrehajtásához. Ez lenne az új világrend? Önök úgy fogalmaztak, hogy 2030-ra az embereknek nem lesz semmiük, és mégis boldogok lesznek. A Great Reset című könyvében szó szerint azt írja, hogy a Great Reset nem lesz szép, de feltétlenül szükséges. I don't know how it will play out in November, but what we know is that we will end up with many more unemployed, and particularly also people in the grey economy, which are not counted for, who lose their jobs. So we will see definitively a lot of anger already now, but probably increased by the end of the year, because this crisis will be with us until we really have found a remedy. So we have to prepare for a more angry world. A Világgazdasági Fórum Young Global Leaders nevű programjában évtizedek óta kiválasztják a világ minden részéről azokat a fiatal embereket, akikből aztán később az országok vezetői, kormányfők és a leggazdagabb pénzemberek lesznek. Így könnyű lehet akár az egész világot is irányítani. Ebben a programjukban vett részt fiatalon a 90-es években Orbán Viktor, Magyarország jelenlegi miniszterelnöke, vagy például Emmanuel Macron, Franciaország elnöke, vagy Angela Merkel, Németország korábbi kancellárja, de szintén itt vett részt ebben a programban önöknél fiatalon Bill Gates, vagy Magyarországról Csányi Sándor és Leistinger Tamás. A Young Global Leaders program során hogyan választják ki minden országból azokat a fiatalokat, akik később aztán hazájuk vezetőjévé válnak? We have a very, how shall I say, severe selection process. Our young global leaders are selected by the top editors-in-chief around the world. Az önök mögött álló legfontosabb stratégiai partner Bill Gates, a világ egyik leggazdagabb emberének az alapítványa. Bill Gates előre megjósolt egy lényegében ugyanilyen világjárványt, amely a koronavírus megjelenésével elindult. 2017-ben a Világgazdasági Fórum szokásos Davoszi csúcs találkozóján Bill Gates szó szerint a következőket mondta. I think an epidemic, either naturally caused or intentionally caused, is the most likely thing to cause, say, 10 million excess deaths. And that it's pretty surprising how little preparedness there is for it. If we guess right on those three, we'd have a stockpile of vaccines that, that's kind of a day zero. Well, they don't get there immediately, but it would fall under the, 6-week type scenario. And these aren't pathogens that replicate at the same rate that flu does. So it would make a huge difference if we guess right. But even if we don't, the practice of going through that, what was the approval process? What do the cohorts look like? How generic is the manufacturing? If we're trying to get the right immunogenicity, I think it'll be a very key step in the learning curve. Ideally, 5 to 10 years from now, not only vaccines, but the other tools as well, our speed of response, our understanding of who should do what when, would be dramatically better than any of our recent challenges, even SARS or
Mindezek fényében nem tartják feletté furcsának azt, hogy Bill Gates közvetlenül a koronavírus első megjelenését megelőző hónapokban 55 millió dollárt fektetett be a németországi BioNTech cégbe, amely kifejlesztette az mRNA-s alapú Covid vakcinákat. Normálisnak tartják azt, hogy miközben Bill Gates a Világgazdasági Fórum 2017-es világtalálkozóján világszerte közel 10 millió halottal járó, hamarosan kitörő pandémiáról beszélt, újra és újra mosolyogni kezdett. Ideally 5 to 10 years from now. Not only vaccines. A videó alatt a YouTube-on a hozzászólók szerint Bill Gates a felvétel alapján egy pszichopata tüneteit mutatja. De egy hozzáértő, talán pszichológus hozzászóló azt írja, hogy amit látunk, azt a pszichológiában a duping delight-nak hívják. Ez pedig a következőt jelenti. A duping delight egy sajátos, apró kifejezés, például oda nem illő furcsa mosoly, amelyet az ember megjelenít, és amely arról árulkodik, hogy milyen élvezetet jelent számára más személyek irányítása és megtévesztése. Ez egy nagyon fontos kifejezés, amire figyelni kell, hogyha valakiben meglátjuk a becstelenséget. Valójában ez a testbeszéd egy olyan formája, amely szinte kizárólag a kóros karaktertípusokra, például a pszichopatákra jellemző. Mi az önök reakciója ezekre a véleményekre? Önök folyamatosan iránymutatásokat adnak a világnak a koronavírussal kapcsolatban, és a legfontosabb üzenetük az oltás, az oltás, az oltás. A kormányok pedig, mint tudjuk, általában hallgatnak önökre. Nem gondolják, hogy hiteltelen mindez úgy, hogy az önök mögött álló globális nagyvállalatok között ott vannak a világ legnagyobb gyógyszervállalatai és a vakcina gyártók. Tehát azok, akik a legnagyobb pénzeket keresik az oltásokból, és a koronavírus legnagyobb haszonélvezői. A Világgazdasági Fórum fő partnere és finanszírozója például a Pfizer, az AstraZeneca, a Moderna és a Janssen vakcinát gyártó Johnson & Johnson is. Ha nem a Covid-oltásokról beszélnek, akkor a másik fő témájuk a klímaváltozás elleni küzdelem, természetesen ismét az emberiség szolgálatában, jótékonysági céllal. Eközben a Világgazdasági Fórum mögött álló globális nagyvállalatok között számos olyan található, amelyről kiderült, hogy valójában a legnagyobb környezetszennyezők. Például a Chevron, amely egy multinacionális olajvállalat, és amelyet azzal vádoltak, hogy többször is tudatosan hazudtak a nyilvánosság előtt arról, hogy milyen károkat okoznak a bolygónknak. Nem képmutatóak önök valójában. Nem csak a Világgazdasági Fórum mögött álló óriás cégek profit éhségéről és hatalomvágyáról van szó. Önök visszatérően arról írnak a honlapjukon, hogy fel kell lépni a koronavírussal kapcsolatos félretájékoztatás ellen. De vajon ki dönti el, hogy mi számít félretájékoztatásnak? A Facebook vagy a Google, amelyek ugyanúgy a Világgazdasági Fórum mögötti globális cégcsoporthoz tartoznak, mint az előbb felsorolt vakcinagyártók?